Ugrásszerűen megnőtt az érdeklődők száma a járvány időszakban, a legtöbb kis és középvállalkozás tanácsért kereste fel a Vas megyei Kereskedelmi és Iparkamarát. A folyamat azóta se állt meg. Az addigi napi 30-40 vállalkozói kapcsolat, az naponta adott esetben 200-300 főre is nőtt, tehát gyakorlatilag 10-szeres érdeklődés volt a kamara tanácsai segítsége iránt, és ez az érdeklődés köszönhetően egyébként egy csomó új hitelterméknek, leasing terméknek köszönhetően, amely a piacinál lényegesen kedvezőbb áron vehető nálunk igénybe, fenn is maradt. Megjelentek a fiatalok is, a családok a pályaorientációs információkért keresik fel az iparkamarát. A szakemberek nem csak a képzésekről, de a vállalkozás lehetőségeiről is részletesen tájékoztatják a szülőket, diákokat. Fontos, hogy a kamarától nem csak a cégek, vállalkozók kaphatnak információkat, hangsúlyozta a főtitkár a pályaorientációval kapcsolatban. Ez pedig a Top 100 plusz 100, az intézmény kiadványa, amely most online, jövő héttől már nyomtatott formában is hozzáférhető. Kifejezetten a megye gazdaságára, és nem politika, és nem gazdaságpolitikai vonalon vonatkozó adatokat, interjúkat, vasmegyei kisvállalkozók történeteit meséljük el, mindez természetesen grafikonokkal, számokkal alátámasztva. Kiderült, hogy most több igen kedvező vállalkozói hitel is felvehető, van köztük 0,5%-os kamatú is. A kamara ügyfélszolgálati irodája a Rákóczi úton nyitva áll, de e-mailen, Facebookon, YouTube csatornán, honlapon és hírlevélen is tájékoztatást nyújtanak a vasi érdeklődőknek.